sokkal forróbb, mint itt a Földön. Ott minden felerősödik. Csak néhány igét említek meg, 140. Zsoltár 10-es, elevenszenek hulljanak rájuk, tűzbe vesse őket, még mély verembe. Máté 13.50, az angyalok elválasztják a gonoszokat az igazaktól, és tüzes kemencébe vetik őket. 11. Zsoltár, a gonoszokra tüzet, kémkövet és lángoló vihart küld. Tehát valódi tűz van a pokolban. A Lukács 16-ban a gazdag ember azt mondta, hogy gyötrődik a lángban, és azt akarta, hogy Lázár vártsa a kezét a vízbe, és hűzsítse meg a nyelvét. Ha csak metaforikus lángról lenne szó, a víz nem enyhítené. Ő pedig vizet kért, hogy segítsen elviselni a lángokat. A Jelenések 9.2-ben megnyílik a mélység kútja, és a belőle felszálló füst miatt elhomályosodik a nap és az ég. Ha nincs valódi tűz, akkor honnan jön akkora füst, hogy elhomályosodik tőle az ég? Tehát igazi tűzről van szó. Korábban élt keresztény vezetők is írtak erről. Annyira biztos, hogy igazi tűz van a pokolban, amennyire biztos, hogy igazi testünk van itt most. Ugyanolyan tűz, mint ami a Földön is van. A Hell Under Fire című könyvből idéztem, amelyben 9 bibliatudós pokolról írt tanulmányait gyűjtötték össze. Tehát láttam, ahogy emberek égnek a tűzben. Képzeljétek el, milyen borzalmas lehet égni. Gondoljatok vissza az ikertornyok elleni merényletre. Bizonyos emeleteken az emberek inkább leugrottak, mint hogy elégjenek a tűzben. Azt mondják, körülbelül 1100 fokos volt a hőség, ami 15 másodperc alatt elhambasztotta volna őket. Inkább leugrottak, mint hogy azt a 15 másodpercet elviseljék. Szörnyű lehet kinézni ilyen magasról és leugrani. Nagyon komoly indok kell ahhoz, hogy ezt valaki megtegye. A tudósok szerint a Föld centrumában 6650 fokos a forróság. Képzeld el, ezt kell az örökké valóságig elviselni. Az embereknek nincs céljuk. Haszontalan, elveszett állapot. Tehetetlen vagy, és semmit sincs. A Prédikátor 9 szerint nincs cselekedet, tervezés, tudás és bölcsesség a Seolban. A 88. Zsoltár a feledékenység földjének nevezi. A pokolban nincs nyugalom. Az alvásra ott is szüksége lenne az embernek, de nem lehet. Gondolj bele, milyen az, ha egy-két éjszakán át nem alszol, hogy soha többé nem aludhatsz. Néhány éjszakánál többet nem bír ki az ember, ott pedig állandóan ébren tartják. A Jelenések 14.11 szerint az ő kínlódásuknak füstje felmegy örökkön örökké, és nem lesz nyugalmuk éjjel és nappal. A szenvedésben sem lesz nyugalmuk, de a fizikai pihenés hiányára is utal ez az ige. A 127-es Zsoltár azt mondja, hogy Isten a szeretteinek álmot ad. A pokolban pedig nem Isten szerettei vannak. A Jakab levél szerint minden jó dolog felülről származik, Isten jelenlétének hiányában pedig a jó dolgok is megszűnnek. Alig tudsz lélegezni, nincs friss levegő, nincs napfény, nincs közösséged más emberekkel. Aki oda kerül, soha többé nem lesz emberi társaságban. Hiába vannak sokan a tűzveremben, el vannak szigetelve egymástól, nincs kommunikáció köztük. Itt a Földön ezek mind Isten áldásai. Ha viszont Istent kivesszük a képletből, akkor nem maradnak jó dolgok sem, és a pokol ilyen hely. Nincs evés, nincs alvás, csak az elviselhetetlen bűz, nincs elég levegő. Ézsaiás 42 szerint az Úr leheletet ad azoknak, akik a földön járnak. A pokol viszont a föld alatt van. Érdekes, hogy azt is tudtam, hogy a föld mélyén vagyok. 49 igehely említi, hogy a pokol a föld mélyén van. Az ítélet napja után belevetik a tűztavába a Jelenések 20 szerint, de jelenleg a föld alatt van. Sok helyen utal arra az ige, például, hogy Jézus a föld alsóbb részeire is leereszkedett. A Lukács 16 szerint egy hatalmas szakadék választja el a poklot. Ezen kívül az Ezékiel 26:20, a 4 Mózes 16:32 és más igehelyek rámutatnak, hogy hol a pokol. Én is tudatában voltam, hogy a föld mélyébe kerültem, méghozzá 6000 kilométer mélyre.
Valahogy tudtam. A Föld sugara 6437 km, tehát közel voltam a Föld középpontjához. Ugyanúgy tudtam, ahogy azt is, hogy a tűzverem 1 mérföld, vagyis 1,6 km széles. Voltak még más kisebb tűzvermek is a nagy verem körül, amelyekben egy-egy ember volt. Voltak még börtöncellák is. Vannak, akik börtöncellákban vannak, akik tüzes vermekben, vannak pedig, akik a nagy tűztóban, tehát sok különböző hely van a poklon belül. A szenvedésnek is különböző szintjei vannak, nem mindenki ugyanazt éli át. Sok Izrael vonatkozik erre is, például a Máté 23 szerint a farizeusok nagyobb büntetést kapnak, tehát van kisebb büntetés is. Vagy Szodomának elviselhetőbb dolga lesz, mint egy másik városnak, tehát van kevésbé elviselhető büntetés is. Vagy bizonyos szolga sokkal, másik kevéssel büntetik. A zsidó 10:29 szerint mennyivel súlyosabb büntetést érdemel az, aki Isten fiát megtapossa, tehát van súlyosabb büntetés is. Rengeteg ige utal arra, hogy különböző szintű büntetés létezik, de az is biztos, hogy egyik szint sem jó, mindegyik rossz. Nincs jó hely a pokolban. Amikor lent voltam, eszembe jutott a feleségem. Tudtam, hogy sosem fogom újra látni. Sosem fogja megtudni, hova kerültem, és nem fog megtalálni, és én sem fogok tudni kijutni. Ez aztán igazán gyötrő gondolat volt. Abban a tudatban kell az örökké valóságban léteznem, hogy nem tudja, hol vagyok, hogy mi történt velem, és sosem fogom újra látni. Rettenetes volt. Mindig azt ígértem neki, hogy ha földrengés vagy valami más szörnyűség történik, és elválaszt minket, akkor meg fogom keresni. A pokolban viszont ezt el kell viselni, hogy el vagy választva a szeretteittől. Eszembe jutottak a Földön élő emberek. Tudtam, hogy itt fent működik egy egész világ, és az emberek többsége nem tudja, hogy odalent van egy másik világ is, ahol olyan emberek vannak, akik valaha itt fent éltek. Ott lent szenvednek, pedig egykor úgy élték az életüket itt fent, mint te vagy én. Tették a dolgukat, együtt voltak a családjukkal, most pedig örökre elvesztek, és sosem fogják újra látni a szeretteiket. Egy pillanatra bevillant, hogy szeretnék egy jót enni, vagy inni egy csepp vizet. A víz annyira értékesnek tűnt, hogy csak egy cseppet akartam, pont úgy, ahogy a gazdag ember. Azóta nagyon nagyra értékelem a vizet. Mindenhova viszek magammal, otthon pedig van egy bárszekrényem, és a világ minden tájáról gyűjtöm a vizet. Ha nem szereted a vizet, akkor meg kell szeretned. Amikor visszatértem, és a feleségem töltött egy pohárral, az villant be, hogy élet van a pohárban. A víz az életet jelképezi, a Jelenések 21-ben is olvasunk erről. Megdöbbentő, hogy ránézel a vízre, és azt mondod, hogy ebben élet van. A pokolban nincs élet, tehát nincs víz. A Zakariás 9-ben olyan veremről olvasunk, amiben nincs víz. Nagyon értékes dolog a víz. Úgyhogy most hinnék is egy kicsit. Anyway, so Tehát ott tartottam, hogy eszembe jutottak a Földön élő emberek, és az, hogy a pokolból lehetetlen kijutni. Itt a földi életben nem tudjuk teljesen megragadni az örökké valóságot. Úgy gondolkodunk az időről, mint aminek van kezdete és van vége. Valahol véget fog érni. A szellemi testben viszont megértjük az örökké valóságot. Felfogtam, hogy ott leszek örökön örökké, és soha nem fogok kijutni. Szörnyű kínokat kell elviselni, de a legrosszabb,